Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ismét itt sok-sok szeretettel, Anubis vagyok, és ebben a rövidke videóban szeretnék nektek bemutatkozni, pár információt megosztani veletek, ami valószínűleg érdekel titeket. Először is Anubis. Miért ez a nevem? Hát nagy science fiction fan vagyok, és így is nőttem fel, hogy főleg ilyen tartalmakat néztem, és a Csillagkapu Stargate-et szerintem senkinek nem kell bemutatni, és abban a leghatalmasabb félig felemelkedett Goa'uld. Anubis. Szóval innen ered a nevem. Hány éves vagyok? 1989-ben születtem, maradjunk ennyiben. Nem tudom mikor fogod látni ezt a videót, szóval hol élek? Jelenleg kb. 10 éve Németországban, Stuttgarttól nem messze. Gyármunkás vagyok, gépkezelő és targoncás. Miért vágtam bele a videózásba? Roppant tetsző, kb. 3 éve ugye jött az influenza, minden bezárt, kevesen meló, főleg itthon kellett maradni, és annó nagy kirándulós voltam, túrázós, szóval mit tehet az ember, ha minden bezár, és itthon kell maradni, játszik, és ha már játszik, akkor szeretném megosztani másokkal is, esetleg a tapasztalataimat, a játékélményeimet, játékokat bemutatni nektek, hát esetleg nem hallottatok róla, és hát ez miatt vágtam bele, és jelenleg is, ha szabad időm van, csinálom a tartalmakat, főleg live-okat, és miért is a főleg live-okat. Én szeretnék egy jó, aktív kis közösséget létrehozni, és a live-ok a legjobbak erre, hisz ott tudunk beszélgetni, ti is velem, én is veletek, meg tudjuk egymást ismerni, ti is engem, illetve egymást is, szóval remélem kialakul majd egy jó kis aktív közösség. Én köszönök mindent nektek, az eddigieket is, hisz nélkületek senki nem jutna A-ból B-be. Szóval köszönöm a bekövetéseket, a lájkokat, a feliratkozásokat, támogatásokat, mindenkinek mindent nagyon szépen köszönök. És talán a legfontosabb információ, hogy ahogy az imént is mondtam nektek, azért én ezt hobbi szinten csinálom, szóval ha esetleg bármi szinten szeretnél támogatni, vagy csatornatakra lenni, feliratkozni rám, úgy tedd, hogy munka mellett sokszor nincs időm semmilyen tartalmat készíteni, így lehet, hogy napokig semmilyen tartalom nem lesz tőlem, se live, se videó, de ha mégis megteszed, nagyon szépen köszönöm neked, hisz mindent visszafordítok a fejlődő, növekvő közösségünkre, hisz ezekből az összegekből bérlek szerveket, fejlesztem a technikát és minden mást, szóval mindenkinek minden szépen köszönök, követéseket, feliratkozásokat, támogatásokat, lájkokat, mindent, hisz ahogy én is, és más tartalomkészítő is, nélkületek nem jutnánk sehová, és mondom még egyszer, remélem egy jó kis aktív közösséget fogunk tudni létrehozni live-oknál, tudunk majd beszélgetni, ti is velem, ismételtem, és egymással is. Szóval, remélem, ha van esetleg kérdésetek, még nyugodtan tegyétek fel, és akkor szerintem ennyi is lenne. Ez az első ilyen kis csatorna előzetes bemutatkozó kis videó. Remélem tetszett nektek, ha igen, nyomjatok egy lájkot, ha még nem tettétek, meg kövessetek be. Találkozunk live-oknál, ahol jókat beszélgetünk, ismerkedünk. Hamarosan találkozunk, és több mint 40-szer próbáltam ezt a videót felvenni, szóval ez már így marad, de később még lesz. Szóval addig is, sziasztok! Anubis voltam.